a Linkiónak a menüpontjait fogjuk egyesével átnézni, hogy tudd az összes menüpontról, hogy ez pontosan mit csinál. Most jelenleg a vezérlőpulton vagyunk. A vezérlőpulton fogod látni, itt bal oldalt, hogy hány darab nagykereskedő van bekötve, jobb oldalt pedig, hogy hány darab webáruházad van bekötve. Látod továbbá azt is, hogy hány darab termék szerepel ebbe a webáruházba, hány darab kategória, és mikor szinkronizált utoljára. Itt láthatsz egy fénykép nélküli nagykereskedőt, úgyhogy teljesen jogosan teszed fel a kérdést, hogy ez micsoda. Ez egy technikai nagykereskedő, ez abban az esetben jön létre, hogyha egy webáruházat úgy kötsz be, hogy ez a webáruház nem üres. Ebben az esetben a rendszer létrehoz egy technikai kategóriát, vagy technikai nagykereskedőt. Ez azért fontos, mert elképzelhető, hogy ugyanazt a terméket, amit egyébként a nagykereskedőtől te beszeretnél szinkronizálni, már értékesítesz a webáruházba. Szóval a példa kedvére ez legyen egy hajgumi, és a rendszer érzékeli, hogy az a hajgumi, ami nálad szerepel a webáruházadban, és ugyanaz a hajgumi, amit szeretnél a nagykereskedőtől szinkronizálni, az egy és ugyanaz. Így nem fogja beduplikálni, nem fogja kétszer feltölteni a terméket, és az sem történhet meg, hogy minden dolgot felülír, hanem ez a videónak a későbbi részében majd be fogjuk mutatni, amikor a webáruhás szinkront indítjuk, hogy föl fog tenni neked egy kérdést, hogy mik azok az adatok, amiket te engedélyezel, hogy felülírjon. Elég neked az, hogy ha mondjuk az árat és a készletet szinkronizálja, vagy te engedélyezed azt is, hogy mondjuk egy termék nevet, egy leírást, vagy mondjuk egy SEO URL-t frissítsen. Ha ezt nem engedélyezed, akkor ezt nem fogja bántani, így a webáruházadban ezeket az adatokat, amiket nem szinkronizál a rendszer, nyugodtan szerkesztheted. Ez majd egy fontos kérdés lesz, de a videó későbbi részében meg fogjuk mutatni. Valamint a vezérlőpulton, hogyha lentebb görgetsz, akkor látni fogod a nagykereskedőknek a beállításának a menetét is, és írja neked gyönyörűen, hogy ha van valahol olyan dolog, ami még éppen nincsen beállítva, akkor azt egyébként be tudod állítani. Ezen kívül van egy fogaskerék, ide rejtettük el az összes haladó beállítást. Nyugodtan olvasd át, hogyha nem haragszol, itt rengeteg dolog van, úgyhogy ezt én most egyesével nem fogom felsorolni. Minden a wikiben le van írva, és bármikor írhatsz ránk itt jobb oldalt alul a chaten, azonnal állunk a rendelkezésedre és segítünk. Jó, szóval ez volt a vezérlőpult. Menjünk tovább. A második menüpont az a webáruház tartalma. A webáruház tartalmában látod azokat a termékeket, amiket már a rendszer úgy érzékelt, hogy szinkronizálhatunk. Alapesetben 10 percenként frissíti ezeket a termékeket a rendszer. A képeknek a generálása, az viszont ugye ide le is van írva, termékszámtól függően egy pár órát is igénybe vehet. Van egy CDN szerverünk, ezen tároljuk a fényképeket, és minden egyes képet át kell, hogy futtasson a rendszer ezen a szerveren, így ez a nagykereskedő bekötése után, ez egy egyszeri valahány órát vesz igénybe, mire itt a fényképek meg fognak jelenni. Bármelyik terméket tudod egyébként szerkeszteni. A rendszer úgy működik, hogy itt fölül a termék ajánlatok fülön fogod látni azokat a termékeket, amiket a rendszer összerendelt, megtalálta az egyezőséget. Mivel jelen esetben nekünk csak a kütyűbazár van betöltve, ezért sajnos nem tudom megmutatni, kérlek képzeld el. Itt lesznek alatta pontosabban további soronként azok a termékek, amik ugyanazok a termékek, de más nagykereskedő értékesít. Van itt egy összerendelési szabály is. Alapesetben a Linkio azt mondja, hogy úgy választja ki neked a legjobb beszerzési lehetőséget, hogy megvizsgálja, hogy melyik a legolcsóbb beszerzési ár, ahol van elegendő készlet. Ez az elegendő készlet, ez legalább egy darabot jelent. Így elképzelhető, hogy ha itt lesz egy másik beszállító, aki ugye ezt a terméket értékesíti, és nem 1016 forintért fog értékesíteni, csak 1000 forintért, viszont a készlet nulla, akkor a rendszer továbbra is a kütyűbazárnak a termékét fogja neked felajánlani, hogy ez a legjobb. Viszont, hogyha egy 1000 forintos beszerzési áron termék megjelenik, és van készlet, legalább egy darab, akkor már a másik jobb ajánlatnak minősül, így az 1000 forintos beszerzési árat fogja alapul venni, és azt az árrést, azt a profit rátát teszi rá, amit te az árazásban beállítasz magadnak. Ezt a rendszer teljesen automatikusan csinálja, semmit nem kell vele csinálni. Abban az esetben, hogyha úgy döntesz, hogy nem a rendszer szerint legjobb ajánlatot szeretnéd használni, hanem te
szeretnél egy bizonyos nagykereskedőtől értékesíteni, akkor ezt meg tudod tenni, hogyha ezzel a kis pipával kijelölöd, ezzel a kis ponttal, ezzel meg tudod határozni és meg tudod mondani a rendszernek, hogy felülírod az ő szabályát, és azt használja, amelyiket te kéred, és pont. Ezen kívül itt lentebb láthatsz termékkészlet információkat, ezt egy későbbi videóban be fogom mutatni, a Linkio-ban tudsz raktárakat létrehozni. Jelen esetben saját raktár van benne, valamint nagykereskedői raktár, és meg tudod határozni, hogy a nagykereskedődet, amikor te a Linkio-ba beszinkronizálod, akkor azok a termékek, amik bejönnek, mely raktárakba jöjjenek be. Ez azért lesz neked fontos, mert nem sokára az Unasznál is elkészül, de ugye ShopRenternél már jelenleg is működik a több raktárkészlet. Így meg tudod határozni, hogy a nagykereskedőnek a raktárkészlete az mondjuk a webáruházatba raktár 2, raktár 3, raktár 4 helyre kerüljön, míg a saját raktárad, az pedig a raktár 1-be kerüljön, mondjuk egy ShopRenter vagy nem sokára egy Unasz áruház esetében is. Ez azért fontos, mert külön szállítási időket és feltételeket tudsz így majd a saját webáruházatban meghatározni.